Sziasztok, szeretettel köszöntelek megint benneteket. Elkezdtem így gyártani egy vitaminbombát, ami nagyon finom. Kevesen készítik ezt a fajta salátát, mert nagyon sokan óckodnak a céklától, viszont elmondanám, hogy ebben a formában, ahogy fogom csinálni, nem lesz olyan földes jellegű íze a céklának, de mutatom. Megfőztem a céklát, egy fél kilónyi, mire megpucoltam, ennyi maradt belőle, 2,5 óra hosszát vett igénybe, kuktába 40-50 perc között van az ideje, de hogyha valaki csak kíváncsiságból szeretné ezt elkészíteni, akkor ha vesz egy ilyen üveges céklát, ami csak savanyított, akkor leszűri a levét, az simán megissza, úgyhogy azt nem kell eldobni, lehet apróra vágni, ilyen kis hosszúkásra, könnyedén, és akkor ki lehet próbálni, mert bármilyen hús mellé aktuálisan el lehet készíteni. Na, mutatom is, reszelem. Ha ezt főzitek, akkor enyhén sós és ecetes, enyhén ecetes vízbe főzzétek, jó? Őrölt kömény, kávéskanállal dolgozok, körülbelül felényivel szórok rá, meg össze is kavarom vele. Félreteszem egy kicsit, csináljuk a tartárt. Egy darab tojás sárgáját használok hozzá fel. A tojás sárgájához egy púpos teáskanál mustárt teszek, 2 deci olajat vettem ide elő, és akkor apránként fogom hozzáadni, és ezt kikeverem. Még egy nemű nem lesz. Ha látjuk, hogy kezdi felfelé venni az olajat, akkor szépen lassan lehet tovább adagolni hozzá. Míg el nem fogy az olaj. Amikor készen vagyunk, ilyen állagot kell kapni, egy lapos teáskanál só, egy teáskanál 10%-os ecet, ezt kompenzáljuk 2 púpos teáskanál porcukorral, azért porcukorral, mert a kristálycukor az recsegne a fogunk alatt, vagy nagyon nehezen oldódna el, egy fél kávéskanál, tehát mokkáskanál bors, ez lehet fehér vagy fekete, amilyen van otthon, nem variálunk. Összelazítottam. Ezt egy 450 g-os görög joghurttal fogom összekeverni. Akinek ez nincs, tejföl is lehet helyette. 12-es is, meg 20-as is, százalékos. És összekavarom. Amit még én szoktam beletenni, és nagyon finom, az egy alma, a fél kiló céklához. Ezt még belereszeljük. Ehhez nem kötelezően, de én szeretem és szoktam tenni egy kisebb cikk fokhagymát. Ha ez nincs, akkor fokhagyma granulátumból egy fél kávéskanállal. És egy fej, nem túl nagy lila hagymát még felvágok hozzá. Ha nem lila, akkor is jó, mindegy. Sima is jó. Új hagyma is jó, ami van szezonjába. Belemorzsolom. És már csak össze kell kavarjam. Ezzel a cúrmival, ahogy én szoktam mondani. Ezt már csak össze kell forgassam. Beteszem a hűtőbe. Jól lehűl. Addig csinálok hozzá egy nagyon finom, szaftos, puha sült csirke mellett. Nagyon finom egyébként ez a saláta, nem is gondolnátok. Szerintem az egyik legfinomabb majonézes alapú saláta. Mehet a hűtőbe. Lefedle, és készítjük a húst. Készítem most hozzá a finom csirke mellett, 75 dekányival fogok most dolgozni. Nyilván a nem tetsző részeket eltávolítom, meg fogjuk sütni, és nagyon finom lesz. Na, amint látjátok, van itt nagyobb is, hát amilyet kaptam, meg kisebb is. Ez olyan 20 dekásak nagyjából, ez meg 32. Ezt egy kicsit tovább fogom bent hagyni, ennyi. A mottója semmi extra nincsen benne. Ha letisztogattuk, ami nem tetszik, meg az olyan inasabb részeket kiszedegettük, akkor bőven besózzuk, mert ennek, mivel hogy vastag, csak a külseje lesz sós. Onnan kapja az ízesítést, úgyhogy ezt nem sajnáljuk róla, jó? Jó, besózzuk rendesen, ahogy kell. Mind a két oldalon. A csirkemell belső filét sem szedtem le, az is rajta maradt.
Na, a sózás megtörtént, akkor jöhet a bors, az is jót tesz neki, mert erre más nem teszünk. Mégis nagyon finom lesz a végén, majd meglátjátok. Kicsit belemasszírkáljuk. Hogy egyenletesen legyenek a fűszerek mindenhol. Egy jó kézmosás. Mert a serpenyőbe, amit már előtte felforrósítottam, egy kis zsiradék. Jó. Míg ez melegszik, közben a sütőt bekapcsolom 180 fokra, alsó-felső sütésre. Mert nagyon hamar odáig fogunk érni, hogy ez nem sokára bekerül a tepsibe. Megnézem, hogy forró-e már. Aha, kezd alakulni. Esetleg, ha bőrössel dolgoztok, akkor a bőrrel lefelé kezdjetek azzal a résszel, jó? Azt tegyétek alulra először. És maximális hőmérsékleten, ami nektek van, nekem ez a 9-es, de ami nektek van, ti azon tudtok dolgozni majd, azon mind a két oldaláról szép színűre sütjük, ahogy nekünk tetszik. Egyszer-kétszer átforgatjuk. Ez olyan 3-4 perces műveletek. De fogjátok látni a színén. Néha szoknyája alá nézünk és megfordítjuk. Majd még vissza is fordítom, ameddig nem tetszik meg a színe. Ennek most itt az a lényege, hogy az aromákat bent tartsuk. Ezzel a hirtelen összehúzó erővel, hogy attól is puhább marad a húsi, úgyhogy minden irányból igyekezzünk egy kicsit oda tartani. Nem szurkáljuk a húst, csak bezárjuk az aromákat. Tehát úgy mozgatjuk, hogy minden oldalát érje a hő. Látjátok ezt a keleti kényelmet? Hát neki támasztottam az egyiket a másiknak. A falnak, tudjátok. Hát nehogy már én fogjam. Látjátok, milyen vastag? Ennek azért kell egy kis idő. Szóval, ha megtetszik a szín, akkor mutatom majd tovább. Mikor szépen mindenhol megtetszik a szín, teszem a serpibe. Így, né? Szaftyábor megy rá. Oké. Okay. Ami lényeges, hogy 5 nagyobb gerezd fokhagymát, ha ez nincs, akkor fokhagyma granulátumot szórjatok rá, de szerintem fokhagymával sokkal finomabb, amit csak így megtörök héjába, hagyva. Azért töröm meg, hogy azért mégis az aromák ki tudjanak jönni, de ne égjen meg sütés közben. Ezt az ízt jó át fogja venni. És 10 deka vajat mellé teszek, ez nagyon-nagyon jó ízt fog neki adni. Ugyanis a vajas csirkemell az isteni finom. Végén a szaftját fogjuk használni locsolásra. Közben is majd meglocsoljuk, de majd mutatom. Mehet a sütőbe. Azért közben egyszer-kétszer meglocsolom, és akkor mehet vissza a sütőbe még. Készen vagyunk mindennel. Hagytam pihenni 2-3 percet ezeket a húsokat. Innen mehet rá szaft a húsra. Egyébként, hogyha tört krumplit csináltok, akkor ezt teljes mértékben fel lehet használni hozzá, ezt a szaftot. Ó, de jó. Ez a vajas cucc. Oké. Egyébként meg lehet enni a fokhagymát is, hogyha valaki szereti, mert meg van sülve. Egy kavarást csinálunk a salátába, és akkor ide tálalunk hozzá egy keveset. Akinek van kedve, próbálja ki. Mindenkinek nagyon békés, áldott karácsonyt kívánok. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!